Türelemre intik az autósokat a szakemberek, ha lassú járművekkel találkoznak az utakon. Az ország sok részén már zajlanak a tavaszi munkák a földeken, ami egyben azzal is jár, hogy munkagépek, traktorok jelennek meg az utakon, és ezek sokszor akkorák, hogy teljes szélességében lefoglalják a közutat. A Baranya megyei Pellérden készítették ezt a videót, amelyen egy traktor vontatta, defektes pótkocsin visznek egy meghatározhatatlan, de annál nagyobb eszközt úgy, hogy az nincs rögzítve semmihez. Csak a csodának köszönhető, hogy nem esett le a rakomány, és nem okozott komolyabb bajt. Ez a traktor viszont nem egy horror karaván, viszont olyan széles, hogy teljesen elfoglal egy sávot az úton. A szakember szerint a tavasz beköszöntével egyre több ilyen járművel lehet majd találkozni. Sok helyen ez torlódást eredményez, és legyünk türelmesek, és ezeken a helyeken nagyon óvatosan vezessünk, mert adott esetben ugye ezek a gépek fölhordják az útra a sarat, oda nem való dolgokat, és ugye nyilván neki kötelességük ezt letakarítani. A gazdálkodók azt mondják, hogy ők szeretnének segíteni, de sok úton erre lehetőségük sincs, mert keskenyek és nem tudnak lehúzódni sem. Ráadásul az autósok sem a türelmükről híresek. Beelőznek, nem foglalkoznak vele, hogy ki van téve az index, ha balra kanyarodunk, nagyon figyelni kell. Lényegében a traktorosoknak kell életet menteni, úgymond figyelni a személyautósokra. A horvát határhoz közeli Becsehelyen dolgozó cég vezetője is azt mondja, hogy a munkatársait, ahol tudják, segítik a közlekedőket. Igyekszünk úgy mi is együttműködni a személyautósokkal, hogy ne okozzunk neki problémát, hogyha netán összegyűjtjük a sort, akkor lehúzódunk. A szakemberek azt mondják, hogy az autósoknak is érdemes figyelniük, már csak azért is, mert szinte biztos, hogy egy ilyen balesetben nem a mezőgazdasági jármű húzza majd a rövidebbet.